főtaxi bejövő hívásnál új és korszerű digitális alközpontot létesített, ami közvetlenül a számítógépekbe csörög. Így rendkívül hatékonyan segíti a folyamatos címfelvételt. Ezután a telefonos munkatárs rögzíti a címet és igényeket. Mivel az összes ügyfél és cég a TaxiDriver nevezetű adatbázisban szerepel, így a címkiosztó rendszer gyors és hatékony ügyfélkezelést tesz lehetővé. A rendeletnek megfelelően GPS alapon megkeresi a címhez legközelebb álló taxit, és felkínálja a rögzített címet a taxisofőr tabletjére telepített alkalmazásra. A felkínált címet a sofőr vagy elfogadja és teljesíti, vagy visszautasítja. Ez esetben a távolság alapján kialakított sorrend szerint a következő sofőrnek továbbajánlja a rendszer a címet. Mindezek után a címre haladó taxist a diszpécser központ vizuális térképen nyomon követi.